Sziasztok! Az előző videómban elhangzottak alapján szeretnék most nektek egy ilyen esettanulmányt készíteni. Mi fog történni most azzal a 4 tagú családdal mondjuk, ahol két szülő dolgozott eddig a Covid-19 előtt, és ugye most mind a ketten elvesztették a munkájukat, és ugye az előző videómban leírt és elmondott adatok alapján megpróbálom nektek bemutatni, hogy hogy fog alakulni ennek a családnak az anyagi helyzete. Vegyük például José esetét. Egy étteremben volt pincér, szerződése heti 5 napra szólt, napi 8 óra munka, a valóságban heti 6 napot dolgozott, napi 10 órában. A szerződésében a nomina, az a nettó fizetése az 1000 euró volt. Valóságban ő készhez kapott 1300 eurót, és minden hónapban összejött neki 400 euró borravaló. Így összesen a havi összbevétele 1700 euró volt. A felesége, Maria, ő recepciós volt egy 5 csillagos szállodában. Heti 5 nap munka, napi 8 óra. A szerződésében nomina 1100 euró. Készhez kapott ugyanennyit, 1100 eurót. A recepciósok kapnak néha jutalékot, hogyha mondjuk kiadnak bérautókat, vagy eladnak kirándulásokat, meg hát ugye néha nekik is becsúszik egy kis borravaló, tehát ez 200 euró, így a havi összbevétele Mariának 1300 euró. Tehát a család havi összbevétele, José ugye keresett 1700 eurót, Maria 1300-at, a család összbevétele tehát 3000 euró. A kiadásuk az úgy 1600 euró körül alakult, így szert némi megtakarításra. 2 évvel ezelőtt úgy döntöttek, hogy rövidtávú bérbeadás céljából vásárolnak egy tengerparthoz közeli ingatlant. Jó ötletnek tűnt, mert Maria szülei éppen nyugdíjasok lettek, így felváltva tudták felügyelni, takarítani az ingatlant José szüleivel, akik még nem érték el a nyugdíjaskor, de egészségügyi állapotuk miatt nem dolgoznak, hanem az unokákra vigyáznak, amíg a szülők dolgoznak. A terv az volt, hogy a befektetésnek szánt lakás ki lesz adva heti 400 euróért turistáknak az Airbnb-n, és ugye 1 hét kiadás majd fedezi a törlesztő részletet, 1 hét a rezsit, a felújításba fektetett összeget, 1 hét megy a José szüleinek, 1 hét meg a Maria szüleié lesz. A lakás majd kifizeti magát, és majd mire a gyerekek felnőnek, már lassan le is telik a 20 év hitel, és a nagyszülőknek is csúran cseppen. Amilyen jól hangzott az egész, annál jobban működött a gyakorlatban. Már 1 évre előre le volt foglalva nekik az apartman, épp azon gondolkodtak, hogyan lehetne még egy lakást venni, mert hát ugye 2 gyerek van, és akkor mindegyiknek lenne fejenként 1. Aztán jött, amire senki nem számított, 2020. március 15-én egyik pillanatról a másikra mindketten elveszítették a munkájukat. Eleinte azt hitték, hogy csak 2 hét lesz az egész, vagy 1 hónap. Gyorsan kérvényezték a moratóriát, ugye, ami a hitelfizetésnek a felfüggesztése, ezt 3 hónapra meg is kapták. Ez az, amit a törvény ugye előír Spanyolországban. De lássuk, hogy milyen költségeik voltak ennek a családnak ugye a Covid-19 előtt. Családi házuk lakáshitele az 500 euró. Az apartman, amit bérbeadásra vettek, annak a törlesztő részlete 400 euró. Van egy Seat Ibizájuk, annak fizetik a törlesztő részletét, havonta 180 eurót. Víz, villany, telefonszámla 120 euró. Élelmiszerre körülbelül 400 eurót költenek. Üzemanyagra, ruhára, a gyerekeknek fogorvosra, a heti 1 szabadnap kellemes eltöltésére én havonta 400 euró plusz költséget számoltam. Kiadások összege tehát 2000 euró körül alakult havonta. Ahogy látható, a Covid-19 előtt ez az átlagos spanyol család egész jól megélt. Tisztességes munkával megkeresett 3000 eurós jövedelmük mellé, volt egy szép kis extra bevételük, és mellé mindösszesen 2000 euró kiadásuk. Akkor most lássuk, hogyan alakult a jövedelmük 2020. március 15-e után. Mindketten RT-n vannak, tehát a fizetésük 70%-át kapják meg. José 1000 euró helyett 700 eurót fog készhez kapni, Maria 1100 euró helyett 770 eurót. A bevételük tehát 3000 euróról 1440 euróra csökkent. Egyelőre nyugodtak, mert 3 hónapra lefagyasztották a lakáshitelt, így a kiadásuk is csökkent. Ugye 2000 euróról 1100 euróra. Várhatóan a gondok majd akkor kezdődnek, amikor újra fizetniük kell a lakáshiteleket.
2020 év végéig elméletileg mindketten RT-n lesznek, tehát kénytelenek berendezkedni a havi 1440 eurós jövedelemhez. Kezdetben nem csökkentik a kiadásaikat, mert az évek során felhalmozott megtakarításukból fedezni tudják azt a havi 560 eurós hiányt, ami a bevételeik és a kiadásaik között keletkezik. 2021 nem kezdődik jól. A családfő elveszíti munkáját. Az ERTE leteltével az éttermet, ahol korábban dolgozott, eladják, az új tulajdonos a jövőben már nem tart igényt José munkájára, ezért kérvényezi a párót, amit meg is kap. Havi 700 euró munkanélküli segély jár neki az 1000 eurós fizetése után. Mivel volt 3 év munkaviszonya, várhatóan 10 hónap párót fog kapni. Egy verőfényes délutánon az óceánparton sétálgatva kapják a rossz hírt. Csődöt jelentett a hotel, ahol Maria 15 hónapon át dolgozott. Ő is megy páróra. Neki 4 hónap jár. 1100 eurós szerződése után kapni fog 770 eurót. Tehát 2021. januártól a bevételük nem változik, 1440 euró per hó, de már elkezdett ketyegni az óra. Még mindig több a kiadásuk, mint a bevételük. Az egyik családi összejövetelen az anyós már elkezdi pedzegetni, hogy lehet, hogy jobb lenne eladni azt a 2 éve vásárolt ingatlant. Úgyis mindig üres, mióta elkezdődött ez a Covid nyavaja, csak a pénzt viszi. Ott is kell áramot fizetni, a közös költséget, stb. Persze az anyós megnyugtatják, hogy aggodalomra semmi ok, hamarosan az élet visszaáll a régi kerékvágásba, és minden olyan lesz, mint a Covid előtt. 2021. május 1. Telnek a hónapok, munka nincs. Jön a pofon. Máriának lejárt a páró. Kérvényezi az ajudát, ezt a jövedelempótló segélyt, amit meg is kap, de 770 euró helyett csak havonta 430 euró támogatásban fog részesülni, így a család bevétele 1440-ről 1130 euróra csökken. 2021. július 1. José továbbra sem talált munkát. A 10 hónap páróból letelt 6, így most a munkanélküli segély havi összege 700-ról 500 euróra csökken. Mária jövedelempótló támogatása továbbra is 430 euró. A család bevétele először lesz 3 számjegyű, havi 930 euró. Emlékeztetőül a havi kiadásuk 2000 euró volt, ebből a hitel 1080 euró. 2021. november. Közeleg a karácsony. Nincs pénz ajándékokra. Josénak is lejárt a páró. 500 euró helyett 430 euró jövedelempótlót fog kapni, pont annyit, mint a felesége. Kiadásaikat tehát ebből a havi 860 euróból kellene fedezniük. Érthető módon egyre gyakrabban alakulnak ki viták. A család nem tud egy asztalnál ülni a nagyszülőkkel, mert 5 perc beszélgetés után az adósság, a hitelek és a munkanélküliség a téma. Mindenki egyetért abban, hogy ez az állapot nem tartható fenn tovább. Felhívnak egy ingatlanost, és döbbenten tapasztalják, hogy a valamivel több mint 3 évvel ezelőtt 160 000 euróért vásárolt apartmanjuk most legfeljebb 80 000 eurót ér. Ha van valami kérdésetek, akkor nyugodtan írjatok itt a kommentekbe, megpróbálok válaszolni rá. Vigyázzatok magatokra, iratkozzatok föl a csatornámra, legyen szép napotok, sziasztok!